elmeséljem akkor? Jó, most elmesélem. Voltam egy HB-ban, hát ismertem meg annak a paliát, és akkor a többi embert még nem ismertem. Lara, neked mondom. Figyelek, itt vagyok, csak közben. Figyelek, bocsánat. Néztem a tévét, figyelek. Igen. Aztán ugye kim voltunk az utcán, beszélgettünk. Elsírja magát. Beszélgettünk, aztán oda hozzám két csaj, iróniából, hogy hallod, hogy olyan nagy rajongóid vagyunk, nem kérhetünk egy képet. Mondom, ember, ne ironizáljatok, mert ez látszik rajtatok, és akkor azon veszünk össze, konkrétan követtek mindenhova, ez kim volt az útbaron, és akkor bementem, leültem egy székre, odaálltak elém ölbetett kézzel, és akkor kérdezgettek rólam dolgokat, meg hogy nekem hogy néz ki a hajam, meg hogy néz ki a sminkem, meg ilyenek, és akkor egy csaj zacskóval akart a fejemhez nyúlni. Igen. Jól tette volna amúgy. A te fejedhez kell zacskóval nyúlni, nem az enyémhez. Nem mindegy. A lényeg, hogy én meg pont ettem a pizzát, és mondom, mi a fasz, nem értettem, hogy miért akarsz zacskóval a fejemhez nyúlni, és akkor mondom, ki ez pizzát? Vajon miért? Mert akar rund a fejemben. Benyomta, aztán lehúzott a földre. A hajamnál fogva, és akkor én meg így csodálkoztam. Igazából ennyi volt. Nem kell csodálkozni. Nem kell csodálkozni, hallod? Majd álltok neked, aztán csodálkozhatsz. Hogyha... Majd te fogsz csodálkozni. Fogsz te még csodákat látni? Elhiheted nekem. Te mindig rám írtál, kell, meg minden, meg igazából jobb voltunk, aztán... Te is írtál, nyugodj, te is írtál kákázni, ne beszélj félre. Te is írtál. Igen, voltam már kint a sztoriban, emlékszel? Szia, káká! Hát én biztos. Hallod, hány követőd van? Azért van egy kis különbség. De hallod, Zsebi, te feljelentetted azt a lányt, aki megvert téged? Tessék? Te feljelentetted azt a lányt? Hát még nem, de azt mondja, hogy állítólag nem tudom a nevét, de letagadta, így ráírtam, és akkor azt mondja, hogy nem is ő volt, meg hogy mindenki azt mondja, hogy én voltam, pedig felismertem. Amúgy tudom egyébként, hogy a feljelentésnek egyébként nagy értelme nincs, ezt tudod, meddig... Semmi nem lesz, megint megtérnek a feljelentést, inkább hallgassam. Aztán nagyon sok visszakapja. Majd fogba pofál inkább. Ráküldök embereket. Megtudtam, hogy hol járkál. Kimpogtam a szemedet. Most miért bántod az Alexát, ha úrélgeti? Meg azt nem értem, hogy... Van belém köt is. Védi a Zsebit, a büdös kurvát. Nem nekem mondtad? Micsoda? Én azt hittem, beszóltál nekem. Meg azt nem értem, hogy nem nekem, amit a tudatékos. Hogy tudtok ti barátkozni, nem azért. Amúgy az Alexa... És tehát hogy tudnak egy levegőt szívni az emberek? Lefagyott a Zsebint. Ennyi, köszönjük. Na, a kutyának elment a látja. Nem, itt van. Na, bocsi. Na, Hívta a kulcsot, a sok mindent. Amúgy az Alexa nagyon aranyos tud velem lenni, csak nyilván vannak, igen, tehát én tévéből, tehát hogy az Alexának vannak néha, az is lefagyott a román kutya, tehát hogy vannak ilyen bajai néha így agyilag, de egyébként tud nagyon aranyos is lenni. Jó. Az a baj, bármit mondasz. A baj amúgy, hogy analfabéta. Szóval nekem sincs sok eszembe vallom. Nem vagy az analfabéta. Beszéled a pofára. Nem vagyok analfabétám. Jó a zene a háttér. Az egy dolog, hogy pár dologról informálsz, és próbálsz valamit. Na jó, egyszer a románnet, egyszer pedig a Zsebinetje vagy lebazd meg. Mi a faszom? Nem van mit pofázol? A kutyanyelven nem értem. Itt van Margit, tisztelegjünk. Na, igazából ennyi lett volna, úgyhogy Alexa, te dögöljen meg, harapjon meg a kutya. Beszólgol a pofán, büdös kurva. Anyád, amelyik állököd, és mamádnál élsz. Nem így leszokott mindenhonnan, geci. Úgyhogy hozzám még egyszer ne forduljál tegnap. Na jó, kiraktad azt a videót. Már én hívogatnak a pontsamstól. Meg az a leggázabb, hogy vicc vagy. Az egész jelenléted egy bohóc. Nem olyan, mint egy zsombor, vagy... Te nem a Varga Irének a lányod vagy? Rajtad csak rögnek, mert analfabéta vagy. Rajtad is, hidd el. Rajtad is. Én nem vagyok analfabéta. De mindegy. Dehogy nem vagy. Mindkettőtök ennyi, már hívogatnak, mindjárt letiltom egy pár ember. Na csók. Csók. Yeah. Shit. Indigo.